És nagy szeretettel köszöntök mindenkit, én Bálint XD vagyok, és ebben a videóban folytatjuk az Agar.io-t telefonos változatban. Vegyünk valamit, nem tudunk. Az úgy rossz lesz. Mindegy. Kezdjünk bele. Itt egy nagy emberke. Szedjük össze a cuccokat. Na, enyém. Jújci, mindegy, szedjünk azért. Júj. Elnézést, hogy rég volt videó, bár annyira régen nem, pár napja, de azért régen volt. Hát, nem tudok most mit kommentálni. Hát szedjük a cuccokat és... Fú, gyerekek! Ki tudok menekülni? Ki tudok. Jó, ki tudtam. Nem tudtam. Hát, erre mit mondjak? Mi van itt? Ez a legkezdőbb. És akkor mi a legutolsó? Ó, de jó. Ó, ez így beleolvadna, ez így vagány. Szedjük akkor a cucclikat. Nem kapsz el. Nem kapsz el. Nem kapsz el. Te se kapsz el. Nem akarsz elkapni. Meg megenni se akarsz. Ahogy tudom. Ó, köszike. Höbb. Jó. Enyém vagy. Muszáj lesz. Megegyelek. Megeszlek. Meg akarlak enni, emészteni, mit csinálni. Erre jött talán. Ja. Nem, arrébb megyünk. Júj, ez így sok. Erre sok ilyen kis szar van. Menjetek csak, ahogy akarjátok. Innen tűzni kéne. Belekerültünk egy keresztűzbe, jaj! Hello, én nem ide jöttem. Nem itt vagyok, nem én vagyok, akit kerestek. Jups. Egyet bekaptam, nem? 2, 3. És a Big mindenkit megevett, hogy rohadnál meg. Na most nem. Na, tudunk venni egy skint. Vigyük meg őt akkor. Na, chicken, arrébb mész. Téged előbb ettelek meg, de nem kell bosszút állni, megígérem. Basszus. Nem. Most nagyon semmit nem tudok kommentálni. Nem történik most semmi. Ha történne, akkor örülnék. Na, végre ilyen szarok. Hogy megesznek mindig.
ez? Ja, ilyen kis hirdetések. Itt végre vannak ilyen bogyók. Nem, beszököm ide. Ja, hogy ő még... Ezért, jó, értem én. Na, gyerekek. Folytassuk. Nem. Úgy. Kikerültük. Jó, egy valakit bekaptunk. Nem. Kimegyek! Nem tudtam kimenni. Na gyerekek, ennyi lett volna a videó, tetszett, lájkoljátok, iratkozzatok fel. Bánitix voltam, sziasztok!